Arról szeretnék beszélni, hogy a depressziónak is van gyógymódja, mivel én is ebben a betegségben szenvedtem, sok más mellett persze, mert volt egy olyan más betegségem, ami kihatással volt arra, hogy depressziós lettem, de olyan mély depresszióba kerültem, hogy nappal azt vártam, mikor lesz este pedig, hogy mikor lesz reggel, és teljes halálfélelemben éltem a napjaimat. Úgyhogy valami kiutat kellett keresnem ebből, mert sem a nyugtatók, sem az injekciók, sem orvosok nem tudtak segíteni. Bár mindenféle gyógyszert kipróbáltunk, annak nagyon sok mellékhatása lett, elhízás, vagy a hányinger, vagy éjszakai alvászavar, tehát nem volt olyan tökéletes gyógyszer, ami megszüntette volna a depressziómat. És a halálfélelem az meg egyre erősebb uralmat vett az életem fölött annyira, hogy valójában tényleg nem tudtam kimenni se az utcára, se nem tudtam elintézni semmit a családom körül, tehát szükségem volt valamire, ami ezt meg tudja oldani, úgyhogy hallottam arról, hogy van valaki, aki meg tudja szabadítani, meg tud szabadítani ebből, és meg tudja gyógyítani ezt a betegséget is, mert viszont ez egy lelki betegség. Persze nekem volt egy testi betegségem mellette, de mind a kettőre megvan a gyógymód. Úgyhogy elmentem erre a helyre, amit hídgyülekezetének hívnak, és ott hallottam arról, hogy Jézus Krisztus valóságosan meggyógyítja az embereket minden betegségből, a lelki betegségtől kezdve a testi betegségig, mert ő él, feltámadt, és az azért jött a földre, hogy a betegségeinket magára vegye, és nekünk örök életünk legyen, örök életet adjon, és az életünket itt a földön pedig teljességben, jólétbe éljük le, és nem betegségektől gyötörve, meg nem szegénységben, nem nyomorúságban, úgyhogy nekem erre a Jézusra volt szükségem. És nem volt más módszer, csak az, hogy imádkoztak értem, pásztorok, és hogy imádkoztak értem, tényleg valóságosan éreztem, hogy a depresszió elhagyta a testemet, mert ez olyan volt, mint egy ruhát vettem volna le magamról, szó szerint, és onnantól kezdve teljesen szabad lettem, és tudom élvezni az életet, fel tudom nevelni a gyerekeimet, azóta persze eltelt 8 év, és azt tudom mondani mindenkinek, hogy minden betegségre, minden lelki problémára egyedül Jézus Krisztus az Úr, ő az, aki meg tudja gyógyítani az embereknek a betegségeit, aki a lelki bajokon tud segíteni. Ezért mindenkit arra bátorítok, hogyha úgy érzi, hogy már nincs senki, aki rajta segítsen, kiáltson Jézushoz, és ő jönni fog, és meg fogja szabadítani az embereket. És az egyetlen módszer erre az, hogy elmondjunk egy imát, és azt szívünkbe hívjuk Jézust, hogy éljen bennünk, és persze utána teljes elkötelezettség kell arra, hogy csak is őt szolgáljuk, és vele éljünk, vele tartozik a napi bibliaolvasás, és az, hogy én nem a világ szerint akarok élni, tehát elhagyom a bűnöket, amit most a világ folytat, és az Isten igének oda szentelem magam, és amit a Biblia bűnnek mond, azt én is bűnnek tartom, amit a Biblia pedig jónak mond, azt szerint próbálok élni. Úgyhogy nagyon sok mindent el tudnék mondani az életemmel kapcsolatban, mert az Úr helyreállította a házasságomat, a gyerekeimet az Úr tartsa kegyelmében, segít a mindennapjainkban, az anyagi életünkben is ő az Úr. És ha most valaki hallja, aki depresszióban szenved, és ezt a videót nézi, és szüksége van Jézusra, mondja el velem ezt az egyszerű imát. Mennyei Atyám, hálát adok neked azért, hogy a te fiadat elküldted értem, azért, hogy minden betegségemet fölvigye a Golgotai keresztfára, és engem pedig szabaddá tegyen. Kérlek téged, Jézus, költözz a szívembe, élj bennem, védj uralmat bennem, és minden, ami a betegséget okozza a testemben, attól kérlek, hogy szabadíts meg engem, mert elhiszem és elfogadom, hogy te vagy az én életem, Ura, elhiszem, hogy te vagy az én gyógyítom, te vagy az én szabadítom, te vagy az én megváltom, és kérlek, hogy légy Úr bennem, és minden napomon te vezess engem. Hálát adok neked, mennyei Atyám, hogy a szívemet átadhattam neked, és hogy a te fiad bennem él, hogy értem küldted el a te fiadat, a Jézus Krisztus hatalmas nevében. Ámen.